Amíg olajoztam magam, arra gondoltam, hogy beszélhetnék a hormonbarát testápolásról, mivel tapasztalatom szerint kevesen tudják azt, hogy mennyi kemikáliát rejtenek a hagyományos kozmetikumok és testápolók, és ezek gyakran endokrin diszruptorként viselkednek a szervezetünkben, ami azt jelenti, hogy a hormonrendszer működését megzavarják. Ezek az anyagok a bőrünkre kenve pillanatok alatt felszívódnak és a véráramba kerülnek. Egy ilyen összetevő például, amit fragrance vagy parfümként találsz, ez illatanyag a kozmetikumokban, és ösztrogénszerű hatása van a szervezetben, amit úgy tapasztalhat, hogy mondjuk erősödnek a PMS tünetek. Megoldásként én javaslom a természetes olajak használatát, például én nagyon szeretem a szezámolajat télen, nyáron pedig a kókuszolajat. Az Ayurvéda szerint a szezámolaj melegít, a kókuszolaj pedig